Iskolánk 15 éves. Indulásunk óta otthonunk, az ódon épület kívülbelül megújult, bővült, szépült. A közel 400 diákunk tágas játszó és sportudvaron futkározhat, pihenhet. A helyreállított Lourdes barlang mellett meghitt kápolnánk ad helyet az elmélyülésre vágyó tanulóknak, nevelőknek. Itt imádkozunk a heti osztálymiséken is. Új templomunk, a Jézus Szívek Egy templom fontos iskolai események színhelye. Veni Sancte, lelki napok, első áldozás, bérmálás, tedeum, s 4 éve itt búcsúztatjuk végzős tanulóinkat a ballagási ünnepségen. Ünnepeink állandó szereplője énekkarunk. A daloló gyerekek diákmisén, egyházi ünnepen is teljesítenek szolgálatot. Elsőseink hamar megismerik intézményünk helyiségeit, az alaksori korszerű számítógépes teremtől a tetőtéri új könyvtárig. A konditermet ugyan még nem használják, de néhány év múlva gyakorlatozhatnak a már hagyományossá vált tavaszi torna bemutatónkon. Jó sportolóink eredményesen versenyeznek a KIC országos döntőjén, aminek második alkalommal ad helyet iskolánk. A napi munka, a tanulmányi versenyek mellett szakítunk időt a szórakozásra is. A farsangi mulatságokat jelmezes felvonulás és csoportos bemutatók színesítik. Nyári táborainkban sok tanuló pihen, hogy újult erővel kezdje a következő tanévet.